Sziasztok! Hát jobban izgulok, mint a paralimpiai döntő előtt, de mindegy. Minek él az ilyen? Sokszor megkaptam ezt a kedves mondatot, és sokszor közvetlenül felém irányítva, sokszor pedig ki nem mondott szavakkal. Lábak nélkül és 7 darab ujjal születtem, halva. Az orvosok nem sok jót jósoltak rólam, a szüleimnek, és azt mondták, hogy adjanak örökbe, kezdjenek egy új életet nélkülem. Ekkor az életem egy szerencsés fordulattal, nem az én bátor döntésemmel, de jó irányba indult el, hiszen édesanyám és apukám is úgy döntött, hogy hazavisznek, és olyan szeretetben nevelnek fel, amit minden gyerek megérdemel. Úgy mondtak rám igent, hogy nem tudták előre azt, hogy én paralimpiai bajnok leszek, és egy csodálatos unokával ajándékozom majd meg őket. A gyerekkorom egyébként ugyanúgy telt, mint bárki másnak. Egy kis faluban, reziben nevelkedtem, épekkel jártam óvodába, iskolába. Nagyon boldog gyerekkorom volt, megtanultam írni, olvasni, számolni, fogocskázni, verekedni, gördeszkázni, számháborúzni. Tipikus átlagos gyerekkorom volt, mint bárki másnak, imádtam minden percét. Persze éreztem, hogy azért más vagyok, mint a többiek, tudtam, hogy én vagyok a rút kiskacsa a környezetemben. Aztán 12 éves koromban azt javasolták, hogy kezdjek el úszni, mert olyan izmos karjaim vannak, meg gerincferdülésem is, hogy jót tenne az úszás. Édesapám egyből keresett egy úszótanfolyamot, ahova beiratott benne engem és a testvéremet és engem. Hamar megtanultam úszni, 3 hét alatt 3 úszásnembe. Jó, nyilván könnyű dolgom volt, csak arra lábakat nem kellett használnom. Aztán önszorgalomból elkezdtünk járni egy másik úszodába is, ami 22 méteres volt, így utólag tudtam ezt én is meg. Majd mindjárt elmondom, miért lesz érdekes. És mi egy ilyen versengő család vagyunk, minden hülyeségen képesek vagyunk versenyezni egymással, például azon is, amikor még együtt éltem a szüleimmel, hogy kinek tisztább a fogkeféje. De persze mindig apukám nyert. És aztán 100 méter mellen mindig megmérkőztünk egymással, és egy napon levertem apámat. Persze úszásban. És ekkor gondolkozott elő azon, hogy lehet, hogy több van bennem, lehet, hogy nekem versenyeznem kéne, nem csak hobbi szinten ezt űznöm, és kapcsolatokat keresett. Ekkor talált rám Málnai Istvánra, akinek volt egy paraúszó csoportja itt Budapesten, sok paralimpiai bajnoknak ő egyébként a nevelőedzője, sajnos már nincs közöttünk. Pista bácsi volt az, aki felfedezte bennem igazán a tehetséget, ő nevezett be az első versenyemre is, és minden hétvégén egyébként az ő csoportjával Balatonfürdőn találkoztunk, ami 100 kilométerre volt az én kis falumtól, mert a környékünkön egy darab, nemhogy 25 méteres, még 50 méteres medence se volt, tehát hogy azért nem volt egyszerű. És az első versenyemen, BVSC kupán, 100 méter mellen nyertem. Ekkor gondoltam azt, hogy igen, nekem versenyeznem kell, valószínűleg azért születtem így, hogy paralimpiai bajnok legyek, és valamit majd kárpótol az élet azért, amiért így születtem. Persze később rájöttem, hogy nincs mit kárpótolni, mert nekem így teljes az életem. Na de ne szaladjunk előre. Gondolná az ember, hogy innen egyenes út vezet a paralimpiai bajnoki címig, de nem így történt. A pekingi paralimpiára úgy készültem fel, hogy apukám Pista bácsi edzéstervei alapján készített, Pista bácsi Pestről küldte, én leúsztam a 22 méteres medencében, és a pekingi paralimpián hiába voltam 16 évesen a csapat legfiatalabb tagja, 8. lettem 100 méter mellen, ami nekem hatalmas csalódást okozott. Majd edzőt váltottam, Zalaegerszegre költöztem, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy a londoni paralimpián szintén 8. lettem, ami már akkora csalódással töltött el, hogy tényleg elgondolkodtam azon, hogy abba hagyom az úszást. De adtam még egy esélyt, felköltöztem Budapestre, és új csapat, új edző gondoltam, hát ha bejön, hát ha az az álom, amit megálmodtam kisgyerekként magamnak, az beteljesül majd.
Szabó Álmos kezei alatt kezdtem el készülni egy paraúszó csoportban, de Rióban sem jött el a várva várt siker, 5. lettem 100 mellen. Ez már a 3. paralimpián volt egymás után, és azt tudni kell, hogy paraúszásban vannak kategóriák. Mindenkit besorolnak egy-egy kategóriába, pontosan azért, mert nincs 2 egyforma sérülésű test, nemhogy versenyző sem. Ezt úgy kell elképzelni, mintha a Szabóhoz mennénk, lemérnek mindent, hogy mozog, mit van meg, mit nincs meg, főleg mit nincs meg, és mivel ezt a vizsgálatot emberek végzik, ezért nagy a hibázási esély. Nálam, amikor az utolsó kategorizálásomat elvégezték, rengeteget hibáztak. 12,5 éven keresztül olyan emberekkel versenyeztem, akikkel nem tudtam felvenni a versenyt, pontosan azért, mert sokkal épebbek voltak nálam. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a tenyerük teljesen megvolt, volt lábuk, amikkel rendesen elrúgták magukat, de van ilyen, becsúszik sajnos, most már egyébként egyre kevésbé. Rióban már nagyon szembetűnő volt ez az igazságtalanság, és történt velem 2017-ben, Rio után fél évvel egy baleset. Leestem az ablakpárkányba, de nyilván nem kifelé, mert akkor nem lennék itt, befelé. Egyébként nem vagyok egy béna ember, tehát hogy elég ügyesnek vallom magam, de ott akkor ennek meg kellett történnie, és befelé estem, a könyököm pedig kiment. Na, gondoltam, ennél több balszerencse már nem érhet életem során, mint az, hogy 12,5 évig rossz kategóriában, de aztán eszembe jutott, hogy mi lenne, ha beadnánk újra az igényt arra, hiszen állapotváltozás történt a testemben, hogy vizsgáljanak újra. Megvizsgáltak újra, és a helyemre kerültem. És azt gondolom, hogy 12,5 éven keresztül ilyen rossz kategóriában voltam, ez az igazságtalanság, ez élesztette fel bennem igazán azt a tüzet, hogy én mostantól nem állok meg a paralimpiai bajnoki címig. De ez sem volt ilyen egyszerű, gondoljatok csak bele, jött a Covid, jött még egy vállműtét, eltolták egy évvel a paralimpiát. De én csak mentem előre, jártam az utat, amit járnom kellett, nem törődve semmivel és senkivel, csak a célra koncentráltam. Aztán 2021. szeptemberében, augusztus 29-én egyébként, de ki emlékszik már, felálltam a dobogó legfelső fokára, és beteljesítettem azt az álmot, amiért rengeteget dolgoztam, több mint 17,5 éven keresztül. És a dobogó tetején... És tudjátok, a dobogó tetején azon gondolkodtam, miközben a himnuszt játszottak, és nyilván zokogtam, és nem azok jutottak eszembe, hogy milyen kemény edzéseken vagyok túl, hanem inkább azok jutottak eszembe, hogy mi mindent kellett eltűrnöm, csak azért, mert így születtem. Mondok pár példát. Amikor megszülettem, nyilván az orvosok azt mondták, hogy ülni sem tudok, nem fogok majd tudni ülni sem, alkalmatlan vagyok egyáltalán az életre is, szellemileg is sérült vagyok. Ehhez képest én hamar megtanultam járni a műlábaimon, és a szüleim elmondása szerint elég okos gyerek voltam, lehet, hogy ez már elmúlt. Amikor jogosítványt szerettem volna, akkor azt mondták, hogy alkalmatlan vagyok a vezetésre is, meg se próbáljam. Ehhez képest a vizsga elsőre sikerült, és köszönöm, azóta is igazán jól vezettek, és szeretek is. Amikor iskolába kezdtem járni, akkor az évtársaimmal, akkor közölték, hogy biztos, hogy le fogok maradni, felejtsem el, menjek olyan suliba, ami nekem való. Én sokáig kitűnő tanuló voltam, amíg az élsport be nem jött az életembe. És amikor elkezdtem úszni, akkor azt mondták, hogy hagyjam abba, úgyse lesz belőlem senki, mit gondolok én magamról. Paralimpiai, világ és Európa bajnok úszó lettem. És a dobogó legfelső fokán állva az jutott eszembe, hogy mennyire nem volt igazuk velem kapcsolatban. De most egy kicsit beszélnék arról, hogy kapcsolódik ez ahhoz, hogy a döntés, meg a bátor döntések, és egy kicsit kitérnék arra, hogy az anyaság hogy alakult az életemben. Gondoltam, végre itt az arany, a paralimpiai bajnoki cím, végre mindenkinek bizonyítottam, leszállnak rólam az emberek és a társadalom, de nem így történt. Azt nagyon sok helyen elmondtam, hogy szeretnék kisbabát, és szeretnék egyszer majd édesanyja lenni. Aztán ugye ez sikerült is a paralimpia után
6 hónapig titokban tartottam, pontosan azért, mert szerettem volna felkészülni arra a negatív cunamira, ami tudtam, hogy bekövetkezik. Be is jelentettem, voltak nyilván, nem szeretném figyelmen kívül hagyni, akik támogattak és bíztattak, de megint megjelentek a negatív hangok. Gondoltam, na helyben vagyunk, kezdődik előről. Mondták, hogy nyomorék lesz a gyerekem. Mondták, hogy szaranya leszek, mert nem tudok futni utána. Mondták azt is, hogy milyen felelőtlen vagyok, de én csak mosolyogtam, és tudtam, hogy egyáltalán nem lesz igazuk velem kapcsolatban. És mi a közös abban, hogy bátran dönteni, mi a kapcsolat között, a két szó között, vagy miért gondolom azt, ha bátran döntesz, akkor szerencséd is lesz? Pár példa ismét. Én eldöntöttem, hogy gördeszkázni fogok. Féltem? Baromira. De megérte? Igen, szerencsés voltam. Eldöntöttem azt, hogy szeretnék úszni. Féltem? Igen, de megérte, szerencsés voltam. Féltem attól, hogy önmagamat adom, és felvállalom a társadalom előtt, hogy nincsen lábam? Nagyon féltem, de megérte, hiszen találtam párra találtam, szerelembe estem. Féltem attól, hogy édesanyja leszek? Igen, de nem azért féltem attól, amiért mindenki gondolja, hogy a gyermekem is fogyatékossággal élő lesz, hanem azért féltem, mert nem tudtam, hogy a társadalom hogy fog majd reagálni rá miattam. Mit fog ő majd kapni az élete során, de azt hiszem, hogy ezt majd neki kell megoldania. Tehát ugye az életünk tele van félelmekkel, és tudjátok, azt gondolom, hogy nem az a bátor ember, aki így izmosan neki megy a harcba, nyilván ők is azok, de az igazán bátor ember az, aki lemeri küzdeni a félelmeit, és mer szembe menni mindazokkal, akik azt gondolják róla, hogy nem képes rá. Nem tántorítja el az embert az, hogy mit mondanak róla, nem foglalkozik azzal. És igen, nagyon féltem, én is rengeteg dologtól, például attól is mostanában attól, hogy vissza kellett térnem az uszodába a kisfiam mellett. Szeretnék újra paralimpiai bajnok lenni, mindezt egy kisgyermek mellett felkészülve, de nem hagyom azt, hogy bárki is az én életembe okoskodjon, és megpróbáljon eltéríteni a hit felől, amit én felépítettem magamba, úgy gondolom, hogy jogosan. Ezért is szeretném a mondandómat azzal zárni, hogy döntsetek bátran, és a szerencse is megtalál benneteket.